A Néprajzi Múzeumban vette át Nemes Andrásné, a Kecskés László Társaság kuratóriumi elnöke a Magyar Arany Érdemkereszt kitüntetést Navracsics Tibor miniszterelnök helyettestől augusztus 19-én. Ez a kitüntetés nagy elismerést jelent, mondta Nemes Andrásné. Óriási lendítőerő lesz nagyon valószínű, mert az indoklás szerint a magyarságért, ezen belül a felvidéki magyarságért tett évtizedes munkánkat ismerték el. Természetesen az igazi önkéntes civil nem az elismerésért dolgozik, de bárki hazudna, hogyha nem érezné úgy, hogy igen, valószínű, hogy mindenki örül annak, hogyha elismerik a munkáját. Tudjuk, hogy városunk polgármestere, dr. Molnár Attila előterjesztését tárgyalta meg a miniszterelnökség kitüntetési titkársága, annak bizottsága, és így úgy látszik, hogy a felterjesztés alapján ők is elfogadták polgármesterünk, parlamenti képviselőnk indoklását a kitüntetés odaítélésére.